Hétköznapi hősök tere a Kossuth, a Kornon melyik oldalán állnak a tieid? De hát, jó, hogy el se jöttek, az más, a másság undorít, a válság beborít, a sztárság mámorít, nekem ez egy memoriter, neked már megint a minority jár az SS-ed, kimondjátok, megoldjátok? Csak szerintem hasonlít ez túlságosan az Endlőzungra? Végső megoldás, és utána megnyugvás, újabb bűnbak keresése? Faluszéli házon betört ablak, bedőlt falak, molotov koktélparti, a kirohanó 5 évesre tüzet nyitni. Hát ezekre a vérben ázó kezekre bíznánk rá az országot? Más szemében a szálkát, a sajátjában a szálasit élteti, a bakancsatok csatogása a szívekbe csak a félelmet ülteti. Ha ti tényleg bőrszín alapján döntötök el bármit, akkor inkább húzzatok el a CBA-ba gyümölcsöt válogatni. Ha meg tényleg azt számít, hogy kinek milyen képzeletbeli barátja van, akkor irány a terápia, mert a gyűlölet igenis gyógyítható. Csak egyél egy kebabot és verd ki leszbi pornóra. Tehát jó, hogy ezek napi szinten mennek, akkor nézzük mást. Úzó és sushi? Na, szopsli. Ja, hogy ti ide születtetek? Seriously? Tényleg ez a legjobb érved? De akkor ugye reggelire is csak mongolica kolbászt tettetek. Hozzá kumiszt, a fiad még nem kamasz, de már a betyársereg tagja, szép szállegény lesz, pont mint az apja. Bázeg, amikor az Andrásira viszem ki a gyereket, akkor te rögtön jössz, hogy letépd róla a kezemet, mondván nem nevelhetek belőle beteg felnőttet. Hát hogy maradunk életben, ha mindenki buzi lesz? De hát nem csodálom, ha nem tetszik a szöveg, mert racionálisan gondolkodik helyetted is, amihez ugye kevés a 88/14 egyenlő kb. 6,3-as IQ. De nem baj, ami fejben hiányzik, azt megoldod az öklöddel. Én értem, hogy az előtt felér hatakörrel, de a probléma megoldó készséged már kevésbé. Félre ne értsen, tényleg úgy vagyok veletek, mint Petőfi a Kárpátokkal. Oké, hogy nem szeretlek, de őszintén csodállak, hogy 70 évvel 1945 után még mindig itt vagytok, és fölénk magasodtok, de egyedül a saját árnyékotoktól is fostok. Úgy látszik, az érvek ellen a tikarotok se elég vastag, a fasiszták a tőkét, meg vonatökét védik. És akkor még egyet üzentem nekik akkor is, meg most is, meg ezt így nagyon viccesnek tartom, hogyha tényleg annyira akarnak terjeszkedni ezek a drága barátaink, akkor fordítsák már le a Mein Kampfot Héberre.